Jó reggelt, sziasztok! Nálunk nagyon be van borulva, és esik az eső lassan, nagyon-nagyon fúj a szél, nemrég ébredtem, és arra gondoltam, hogy nem mindenkinek biztos, hogy jól indul a napja. Tehát nem biztos, hogy kinéz az ablakon, és nagyon-nagyon pozitív, és nagyon motivált, nagyon inspirált. Tehát ilyenkor érdemes a panaszkodás és a rossz kedv helyett keresni egy olyan dolgot, vagy olyan személyt, akár a környezetedben, vagy az interneten, amiből valamilyen inspirációt kaphatsz itt a hétvégére, és ilyenkor mindig érdemes végig gondolni azt, hogy mi az, ami inspirálni tud, mi az, ami téged aztán az inspirációból elvisz egy motiváció felé. Tehát én arra gondolok, hogy ilyenkor nem szabad, hogy az emberek megragadjanak abban a negatív érzésben, amikor ilyenkor így hétvégén felkelnek, hanem keres valami olyat a környezetedbe, amitől motiváltabb leszel. És ne engedd azt, hogy egy negatív spirálba maradj itt a hétvégére. Nagyon jó hanganyagok vannak, vagy itt a TikTokon bejössz egy jó beszélgetésbe, mert azért vannak itt igenis jó, mély, tartalmas beszélgetések, amiből be lehet kapcsolódni, lehet kicsit ismerkedni, nem feltétlenül párkapcsolatba, hanem abba, hogy esetleg kapcsolatokat alakíts ki az életbe, a társaságokba be tudj menni. Szerintem mindenképpen érdemes, most éppen pont radírozom az arcom, és ezt az hétvégén mindig megteszem, mert sokan szokták mondani, hogy nem is nézel ki annyira, amennyi vagy. Hát persze, mert folyamatosan azért foglalkozom magammal. Ez is lehet inspiráló valakinek, hogy akkor megnézi, hogy mivel rakja rendbe az arcát, és mindjárt motivációt tud abból nyerni, hogy egy kicsit jobb legyen a közérzete, hogyha szebben néz bele a tükörbe. Tehát én azt gondolom, hogy nem szabad beleragadni ebbe a negatív spirálba, hanem tudatosan érdemes keresni olyan forrást, ami aztán őt elindítja afelé, hogy egy jó hétvégéje legyen. Úgyhogy én mindenkinek nagyon szép hétvégét kívánok, és keressétek meg azokat a forrásokat, azokat az embereket, akik tudnak bennetek egy kicsit inspirálni, aztán későbbiekben motiválni, hogy jól tudjanak indulni ezek a hétvégék. Egyszer próbáljátok ki, mert higgyétek el, hogy érdemes, és nem szabad beleragadni ezekbe a szomorkás hétvégékbe, hogy egyedül vagy, meg neked nem olyan az élet, meg másnap mennyivel jobb. Tehát, hogy keressetek olyan forrásokat, és aztán olyan embereket, ez a platform erre szerintem egész jó. Úgyhogy nagyon szép hétvégét kívánok mindenkinek. Most még jön majd egy kis arckrém, aztán elindul a nap. Sziasztok!